Az elmúlt hét közepén kezdte el a felkészülést a kisvárdai futballcsapat, a ráhangolás után pedig hétfőtől már teljes lendülettel belevetették magukat a munkába a labdával egyelőre csak kiegészítő eszközként találkozó játékosok. A tavalyi keretből 8 futballista távozott, helyükre egyelőre 5-en érkeztek, de vannak még kiszemeltek, és próbajátékosok is igyekeznek meggyőzni a szakmai stábot. Az egyik új szerzemény a 6-szoros válogatott Vermes Krisztián, aki legutóbb szolnokon játszott. A középső védő döntésében nagy szerepe volt annak, amit a kisvárdaiak elleni meccseken tapasztalt. Játszottam ellenük az őszi szezonban is, és most a tavasziban is, és megtetszett az a játék, amit ők képviselnek. Beszéltem a Révész Attilával, nem kell sokat győzködni engem. Úgy gondolom, hogy vannak célok, egész jó a koncepció, ami fel van építve, úgyhogy ez szerint nagyon remélem, hogy egy jó bajnokság elé nézünk. A csapatkapitány szerint a legutóbbi szezonban újoncként kivívott negyedik hely után minden bizonnyal a korábbinál is jobban készülnek majd ellenük a riválisok. Tavaly azért mégiscsak egy feljutó csapatként máshogy néztek ránk, most viszont úgy gondolom, hogy ez a negyedik helyjel kivívtuk azt az elismerést, hogy máshogy fognak a csapatok készülni, jobban odafigyelnek ránk, így természetesen nekünk is nehezebb lesz, de ez nem hiszem, hogy akadályt jelenthet, tehát mi megpróbálunk mindig a legjobb teljesítményünket letenni az asztalra, és megpróbálni minél több mérkőzést megnyerni. A tavalyi 16-tal szemben az előttünk álló szezonban 20 csapatos lesz az NB2. A kisvárdaiak a mezőny első harmadát célozzák meg. Ilyen csapatokhoz szeretnénk mi természetesen tartozni, a célként ezt is határoztuk most meg. Valamennyivel kisebb költségvetésből az első 8 helyre kell odaérnünk, ez lesz premizálva a játékosok felé. Én úgy gondolom, hogy azok a játékosok, akik tavaly ezt a remek szereplést elérték, azok most is motiváltak lesznek, és azért is kell néhány friss játékos, hogy ez a fajta motiváció a új játékosokra is áttevődjön, illetve a régi játékosokban legyen egy pici versenyhelyzet és az abból eredő plusz motiváció. A kisvárdai csapat 10 felkészülési meccset játszik a bajnoki rajtig. Elsőként szerdán Ercsiben az NB1-es Paks ellen lépnek pályára erőség. A szezon július 30-án kezdődik, augusztus végéig a hétközi fordulóknak köszönhetően 7 meccset játszanak majd a csapatok.